azt nem kellett volna. Sziasztok! A mostani videóban mi is lesz a tartom? Igen, mostani videóban Dancsó videóval válaszolni szeretnék. Igaz, úgy gondoltam, hogy lehet nem fogok róla videót készíteni, figyelem kívül hagyó, de most akarni Dancsó Péter most nagyon túlzásban megy velem. Igen, kezdődik, akkor meggyújtom a gázt, és ide teszem a teát, és felmelegítem. Megkeresem a kiskés, ami ázátokat, és ezt elvágva, ezt fog vágni. Váltok. Várj. Urájúzba beállj. Alá tégy. És kés is van, rávezem, hogy téve a... Látom, előző videóban elég sok reklamáció volt. Negatív komment, ezeket törölni fogom, nem érdekel. Nem lesz olyan egyszerű? Nem bizony. Nem jött be a habverőre, nem is érdekel, nem is fogom használni. Nem tudom micsoda. Valami észfokozó, nem tudom mi. Medbefőt, kesztyű is van hozzá, bunarág. Itt a kém, igen, a pakoló visszajött a dobozba. Igen, nekem mindenhol hetero vagy homokszexuális, bixexuális, meg nem is tudom mi. Neked tök minden mi vagy te. Akkumulátor átteszem. És akkor... Ja. Na akkor. Megkaptam a ágvágot, antiragok ölhetnek, mert egy cég nem állt fel egy hűtőt. Ha ezt valaki felállta volna, első felkötöttem volna magától antiragok. Azért nem megnégy, de egyenesen nem tudom, hogy mondták, azt mondták a boltban, hogy hiszek volna, jó? Mit nézel? Mi? Biciklit hajtogatok a szemüvegedből, bazd meg, és azon gurítalak el a büdös picsába, és akkor nézhetsz majd, bazd meg. Mondom. De minden, egy biztos, hogy én nem vagyok meleg, én azért nőpárti vagy, nőket szeretem. Az, hogy férfiak elmegyünk megni néhány pár sört, az még elmegy, de több nem. És akkor várok néhány pár órát, hogy megszáradjok. Mert én persze elmegyek 5-ös szivattyú telepre, persze mindenki tudja. Igen, itt van a sapka a fejemben, Bécsi Eterben meghívta, ezt a sapka most visel, most 5-ösből visszajöttem, és itt van az a hűtőszekér. Van egy mondás, aki nem iszik, az beteg. Minden az, hogy kezdő PK után kicserélje a Lady-nek a kerekét. Hát biztos, hogy nem ők lopják a videóban. Átszerkeztik, csökkentik a nézeséget. Az a két csáva, amit csinál, két gyerek, biztos, hogy nincs iskolás kölykök lehet, ami szerkeztik a videóban. Azt se tudom, még nem tudom, betegség van, mi? Csomagolást nem eltopni, nem eltüzelni. Beszteltem meg komolyan venni. A lánckenéséhez. Én gyümölcsment, a szikliba az jó. Egy kicsit, de várom miért. Ja. Most az a helyzet, hogy hát nem tudom mi a helyzet, az a helyzet, hogy most egyelőre piáltetek. Hát kézzel nem akarok élit kiválni, nem tudom, el kéne bele csukrot tenni. Ha már tovább szerelő fogja intézni, akkor van az a jéguborka, nem jéguborka, kígyóborka. Na akkor. Akkor itt van a motor.
megpróbál beütni, néha egy kis fát elvágni el. Én mondtam, azon meleg vagy. Sokan állítsák azt. Nagyon sokan. Állja bírni kell a gépnek, de Gászló Báta postától pásztól kaptak. Remélem túl jó fát vágni vele. Ne sok lenne. Gyászál, minden elrontanak. Nem is annyit, milyen letekezett se. Hőálló védelem. Ez kell. Ez van kikevel olaj. Csak kumikálpárcsa. Ez a furcsa emmetel vagy Péter. Megfordítom a gépet. Én nem fogod neked nyomni. Dáncol Péter. Itt a hoz is a szeg vége. Meddig hálálkodjál már, mondd már meg. Meddig legyek már hálás, hogy segítették. Nem tudom, mi van itt, ha nem akar bemenni? Jó, a faszom venni meg. A fasz mi össze? El nem, bármit lehet mondani. Nem mindenki úgy gondolkodik. Nem tudom, mit csinál vele. Meg kell téged verni? Nem hisz Anni nem hisz. A rendőrségügy legyen benne? Ó, Isten. Nem hisz Anni, hogy megverhet. Nem tudom, mit csinál vele. Meg kell téged verni? Nem hisz Anni nem hisz. A rendőrségügy legyen benne? Ó, Isten. Nem hisz Anni, hogy megverhet. Itt jön a Dancsó. Sürgőségben voltam, elláttak, becsületes, rendesen, és sajnos elestem, és kifiszámodott hogy is hívják ott, vállam, a kezem. Sajnos kifiszámodott. Bizony, na akkor nem tudtam segíteni, akkor is minden jót kívánok. Remélem meg fogod gyógyulni, és akkor megmondom, hogy utána szaraszfogyasztás megint be fog indulni. Hello, sziasztok!